Csóri Sándor hajnali elbeszélés. Világosodik vörös csíkokkal. Ez az éjszakán megint az ördögé volt. Nagy árkot ástam bokáig vízben. Sárga agyak falából megpenészedett ruhadarabok lógtak ki, rendezetlen ingúj és kabát, s egy halott félrecsúszott karimás kalapja. Nem, ez nem álom, dobogta vak szemem fölött az ér. Itt történt valami, miről még én se tudok. Valami céltalan, mámoros bűn. Embereket öltek meg cirkuszi mutatványként. Mi csak a csonka bűvészpálca, s a kimetszett szem a szivarzsebben. El az ásolt, a megtalált bűvészpálcát, el az árkot. Futok, hol egy élő lény, aki segít nekem kihantolni az elegyengetett mezőt. Üres az országút, a híd, az erdőben üres hinták lengenek, a magas fákról, az eget fölülről vasfogú fűrész darabolja. Nagy kék mennydarabok huppannak le a tisztásokra, füst és láng csap föl, ahol elhevernek. De sehol egy ember, sehol egy műszítő kutya, csak elszórt autógumik, mint leengedett sötét medúzák, megtorpanok. Ez az ország, már nem is az én országom. Az erdőn túl, mintha nádasok vörös lennének. Mögöttük víz, víz, mennydörgő semmi.